Sziasztok, srácok! Ebben a videóban nem fogok repedni. Elég is arról. Cső, arcatlan. Na, kérlek? Na, akkor mehetünk. Ugyebár sprintelni kéne, csak mivel, hogy... Nem lehet normálisan sprintelni ebbe a játékba, de ne. És annyira sötét van, hogy izé a... Ne, kérlek, ne bagolj. Kérlek, open. Mi, gyere be. Kérlek, skippeld már. Mi franc? Én ezt tudom, csukjuk be. Becsuktam. És akkor ezt fel kell nyissuk. kapcsolni. Ezt nyissuk. Mit kell kinyitni? Én nyitom ezt. És mostantól már nyitva vagyunk. És mi ez? El lehet tékelni. Ja, semmi. Grillezni kell, ugye? De miért kell? És nem látok fel senkit a hűtőszekrény tetején, ahogy mondtad. Mikor jön? Dikit a Pali! Kell-e kopány, intézzük? Mit kell itt csinálni? Ne! Szóval, Iki, pillanat, valamit meg akarok nézni. Szóval, látod, itt van. Oké, nincsen probléma vele. Hogy a faszomba lehet ezt megnézni? Hogy lehet azt a kamerát megnézni egyébként? Mit? A kamerát. Na úgy, megnézd le. És nem tudsz semmit sem. Értem. Értem. És ezt be kéne... Mikor jönnek az autók? Igen. Mondjad azt, hogy iratkozzanak fel, Oké, szóval szóval Máté mondta, hogy mondjam, hogy iratkozzunk fel, de igazából nem érdekel. Nem, 16-ot kell amúgy. Én nem értek ehhez a játékhoz. De indítsad már el. Ja, alapból is az volt. Hunja, hogyha még egyszer elém állsz, akkor... De általában. Ne. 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 Nyugi. Akkor... Nem nyugi. Jaj, ne! Hallod? Na, akkor én most már... Jó, azért nézem a Palit. Putiton le... Mi van, ha ott van egy szakadás a testén? Mi? Megmutatod? Ott a karján, meg ott a cipőjénél. Bocsánat. Ez bug? Nem bug. Az azt jelenti, hogy egy anomaly. Feljebb kell hangosan. Mert. Az jó. Mert. Hogyha ez... Japp, csináltunk valami rosszat. Senki nem jön eddig. Valamilyen, nézed, szóval... Kimegyek. Nézed, nem menjél ki, nem szabad. Nem lehet kimenni? Nem. Látod, megrontottunk valamit. Hát akkor... Jó. Azt hittem. Nézem. Megnézem én is, hogy te hú. Ez baj jelent? Mi? Nem látom. Jól. Ja, ez se... Mit jelent? Mikor lesz baj egyébként? Hogy, én másodjára játszom. Én is más. Fingadozott. Én is másodjára játszom. Miért fingott a Pali? Mert buzi vagy. Gyere már! Chasing it. It's raining tacos. Mi ez a zene? Oké. Mi ez a zene? Semmi nyugi, én azt... Salsa cookies. Na, akkor adjunk hozzá. Na, Tegyed már. Roll it. Rolling. Veszem. Here you go. I know you farted in my food. yes! Megjelent! Now what is that Megjelent, smell? Pali. Ott volt a bőretlen posas. Ó, ja, igen, láttam. Amúgy itt van. Hé, gyere. Hé, nézed.
Mit kell nézni? Mit kell nézni? Nézzél le! Az mi? Az mi ott? Ott mászik ki? Igen, és hogyha... Want your warm up, please? Oké. Late dinner? Miért van fölött egy piros pont? For me, yes. I'd love My to kids tell you. already ate, but I skipped. Ja. 150. Nem szabad azt. Azt nem szabad. Mert? Wonderful kids are fed. I only wanted something to Mivel, do hogy myself. And fehér, even that I can fehér get. volt a szeme. Elmegy. Kopognak, nem érdekel. Ki kopog? Az anyád. De most komolyan hol kopognak? Kinyissam? Ne nyisd. És komolyan? Ki kopoghat? Ilyenkor? Nem tudom. És kérlek, ne. Senki sincs itt. Oké. De ott jön a Pali. Az mi? Ugye, ja. Az hajléktalan? Ja. Nem kell ránézek, próbálom. Halló! Hogy Szia, te mi hajléktalan. vagy. Hiya, one shawarma. Training is nothing without food. Ez kell, ez szabad. Alright, that will be 150. Megnézem. 250. Hajléktalan. Kicsikét. Hát, fogalmam. Mit kell itt csinálni? Nem látok semmit. Mit kell? Nem mutat semmit, hogy valamit csináljak. Kopány. Oké, szerintem ezt is kell. Jó, igen, piros pont van fölötte. What? Jó, ne! Right. Mi az? How can a Maybe warrior I can train do without that. shawarma? This is a dishonor. Neked lány? Nekem már. Szóval kinyissam? Bár megnézem a kamerám. Ott van-e? Nincs ott semmilyen Pali. Nézzem a kamerát folyamatosan. Jön egy Pali! Shawarma no grill. Megnézem. Got it, 300. Akkor nincsen Ez pénz. egész normálisnak néz ki. Mit kell itt csinálni? Megcsinálom neki. Jó, csináld. Nem mutatja tortillára egy tét. Mivel, hogy oda már te kenni. felvettem, már felvettem. Na, egy pillanat. Tényleg kimegyek, majd gyere utánam. Mi a franc? Csinálom. És meg a kamerát. Nem nézem azt a hülyeséget. Olyan, csak hogy... Láttad szerintem, vagy... Amúgy ti szerintem láttátok. Na, igazából mutatni az a célunk, hogy elmenjünk egy-egyet. Ez eléggé hosszú lesz, mivel én nem tudom megvágni. Odaadtam neki. Kiléptem véletlenül. Srácok, ti nem láttatok semmit, oké? Nem láttatok semmit. Odaadtam neki, nem? Igen, csak kettőt kell. És komolyan? Kettőt, igen. Nem bírom eltékelni. Hát De- elhízéted. Most de- ezt te csináld. Ez az... Mit? Én nem akarom megtudni, hogy ez amúgy... Hogy az amúgy honnan jön. Here's your shawarma. It's often perfect mix. Akkor hozzá én nem. Ki lehet menni egyébként? Nem. Még mindig senki nem jön. Még mindig senki nem ugrott fel. Elment a Pali. Amúgy ezt lekne. De ki hogy jelent meg egyébként? Vettem, de azt hittem... A piros fényes, piros pont van a fölötte. I want your warm up. Mert mi? Ha piros van fölötte, akkor nem lehet. Pillanat, valamit megnézek. Great, thank you. Nézed?
Itt van a simia, like a salalala, És ilyenkor, salalala. és ez mit csinál? Mi ez a baj vele? Hogy, látod? Elment. Az a baj vele. Hogy ez nem, tehát ez nem jó. Na akkor Megint ilyen valami Pali. ne kopogják, kérlek. Nem. Ugye jönnek? Jó napot, úgy. De én kinyitottam. Egy, Ja, ezzel azt akarják elérni, hogy kicsábítssanak. Jó. Make it fast. No grill, no onions. Sure, 150. ez nem jó, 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 ő nem jó. Jó, franc! Ezt meg kell nézni kamerán. You closed the shutter right in my face. Elment. De az mi, hogy nézett ki? Kupány. Ja, az nem volt jó. Ez nem volt valami szimpatikus. És ha megcsináljuk neki, akkor viszont... Ő feljebb jön. Na, itt nézzük csak meg. Nem jön sem. Itt jön a Pali. One shawarma. Haven't eaten since lunch. All right, that will be Nézzük. 150. Csukd le. Mert Ja, ő jó. igen jó. Akkor izé. Te jó vagy. Na, szóval... Na, itt vagyok, csak megbeszéltünk pár dolgot, amiket nem kellett volna hallanotok, mert privát dolgok. Tedd rá. Hallod, Meeting refill. Rá tetted? Tessék. Roll it. Na. Give Here it. you go. Semmelyen. Hogyha túlságosan, hogy Jézusomat kell. Fogd meg a telefonomat. Semmi. Neked. Nekem semmi. És nekem ezt kell tartanom. Nem jön a kövi, Pali. Nem jön már a kövi. Semmelyen. Lalala. Nem jön Lalala. senki. De itt a Pali. Hey, one shawarma, please. Ellenőrizni kell. Ellenőrzöm. That's 150. Hey, thanks. It already smells amazing. Nézed! Hát undig is van egy. Mi? Ott van meg elő. Na, szóval nézed a kamera egyet? Igen. Akkor én meg... Elrontottál valamit? Nem érdekel, de én inkább... Becsuktam. Én félek. Kicsit Seriously, én... I come all the way here dreaming about a shawarma. And the window closes right in front of me, just my luck. Máté, kérlek. Máté! Elmentek. Jó. Rossz baj jelentett, hogy kettő ugyanaz. Igen, bajt. Amíg ketten vannak, azokat nem szabad. Simia. Jó, ezt meg kell nézni. Az előbb is ezek a hajléktalanok. Once a bit. Here fast. Ez nem jó. Mert csukd le. Csak hogy legutóbb, amikor csináltuk, megcsináltam, akkor ezért kaptunk, még azért ő feljebb jött. That's as you Nem said. csinál semmit. As action. Nem, Why catch me? Kamerán nézem, de nem csinál semmit. nem, tudom mi a baj. Nem ment a francba. Tudod, mi volt a baj vele? Hogy nem beszélt meg ő. Mi volt a baj vele?
Legutoljára, amikor játszottunk ezzel. Jönnek. Újra jön. Újra ide jött. One shawarma. And don't make it too greasy. Lecsukjam. My doctor. Pillanat. Megnézem. Ami teljesen jó. Hátul senki. 150 adott. Oké, akkor csináljunk. Amúgy nézzük meg, hogyha elkezd verni a grill, akkor akkor menjünk. Akkor el kell mennünk. Hova? El kell mennünk, azt írja a játék. Én megnéztem. De mit? Ja, kezd már kifogyni. Here you go. MPH. Mm. Still warm at least. Elmegy? Elment. Amúgy ott van egy szöp. Ja. Megint jön az a nő személy. One shawarma, please, and make it quick. Pillanatban meg... I'm already late because of work. Long shift. Yeah, boss kept me overtime again. At least I'll get some food before. Megcsinálod? Something else. Soda. Oké, sódát. Got it. The soda is 50. Total 200. Tettünk pizzát. Na, egy pillanat, oké. Amúgy Mi volt ez? nem tudom, én is hallottam. Amúgy ez egy eléggé hosszú tett. Na, akkor sós. És hol lehet látni, hogy első éjszakánál vagyunk? Vagy, hát ott oda van kiírva, hogy hány óra van. És Hova? ide. Ahhoz az órához van. Úgy, bam, bum. Csak ahogy Mátédnak lehet, hogy Á, de ezt hol lehet kinyomni? Á, Kopi! megvan. Pillanat. Csak kiveszem. Here's yours. Good. Nem jön, Poli. Most szerinted amúgy Ojjaj! feljebb jött? Feljebb van. Úgy jön valaki. Ki? Two shawarma, no grill. Megnézem. Got it. Hátulján van valami Poli. Aha, nekem is. Az ki? Nem tudom. Nincs bőre. Nem, azt úgy hívják, mi. Nézi a kamerát a Poli. Ja, tehát lett. Two shawarma I was about to order, and you slammed the window. Ó, szerinted az a Poli? Kérlek inkább. Elment. Eltűnt. Ott sétál a Poli. Hol lett a hátáról? Olyan nem csak. Az a baj, feljebb jött. Congratulations. You've finally been accepted for the night shift. Megnézem. I'm already late because of work. Long shift. Yeah, boss kept me overtime again. Aha, ő. At least I'll get some food Csináljam. before heading home. Csináljad. Something else. Pillanat, megnézem duplára. Soda. Nem bírom eltékelni. Mivel, hogy... Total 200. Na, Ja, de most, ott van. pillanat. Ne! Nyugi, nem vagyok hülye. Megnézem. Elnézem, nyugi. Itt. Hátul senki. Hiszem,
Ezek azért vannak, hogy kinyissuk is, hogy feljebb jöjjön. Hogy csináljuk. Amúgy ott van a cica. Hol? A háttérben. Ott. Mondja még. Mit Már kell csak még csinálni? De gondolom girosz. nem, anélkül. Te, nézd, Ugye, ezek, ne gyere be elém. te segítjél. Akkor szétnézel, akkor mindig. Én már hamarabb is fölösleges nem van. De ne gyere! Te rohadék. Na, de jó. Csinálunk egész így, akkor tudom hasznos lenni. Hallod, Ez egyébként ez a része mire való? olyan, lesz olyan, amikor csak Night Vision-re. Ja, hát megvan, hát így. Amikor csak Night Vision-re tudsz látni. Good. Miért van férfi hanga? Nem tudom, az eléggé fura. Az, hogy feljebb jött. Mi? Feljebb jött. Mi az? Fent volt Annyi, a láttam. tetőn, Tudom, és én leugrott. is felnéztem. Ugyanaz a fehér volt, annál a kupasz csávónak a hátán. Ja. De kurvára megijedtem. Ne, légy ne. Ne, Kobi. Na nézzem. Eddig jó, hátul. Nincsen hát. Fizetett. Oké. Addig jó. Nem tudom. De ne gyere be elém! Kérlek! De miért engem ijesztget? Here you go. Feljebb jött. Nem jött. De mi volt ez? Én veszem észre, hogy ott van a plafonon, ott lebegett, aztán meg bejött elém egy poli. Mi volt? Nem tudom. Inkább maradok itt a kamerába. Ott nem jelsz meg, ha senki. Amúgy jön. Azt mondom kamerába. Jön valaki. Nézem. Miért van a feje másik oldalán és egy arca? Elnézést. Hello again. One shawarma, please. Oké. Were Kér. you here before? Before? Yes, before. A pillanat. Egy kicsit fura, hogy kettő arca van egyébként, de nem baj. Nem. Nem a szívi já. Nem. You forgot to finish my order. Figyeltél már? Mennyi? It's all right. I remember for you. De miért van lány hangja? A férfinak? Elment. Hallod, hogy így Mátyás. Nagyon jó volt az látszani. Mi a franc kocsi? Mi ez? Sebződtem. János. Mi ez? És? Mi ott van a giroszosnál? Ott volt egy fehér csávó a giroszosnál. Erre voltak egy autóval. Nem! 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 Máté, segítek. Kupi! Tényleg szép. Miért raboltak el? Nem tudom. És miért volt orcatlan? Orcatlan
Nem tudsz, mit csináljuk. Én kilépek. Na, ennyi volt. Ennyi. Szóval ennyi volt. A rendőr figyelt, és miért raboltál egy na, autót, ennyi. és Na, miért estem bele? na, ennyi lett volna ez a videó, az már is hosszú lett, 25 perc. Na, szóval Kobi és Máté voltunk. Na, sziasztok! Nem csinálunk több ilyen videót. Hát ezt csináljuk.